A videóban éppen, hogy látszik a fejed. Persze. Nem zavar, mert nem fogom feltölteni. Én megmutatom meg pár embernek a fejébe. Majdnem eltaláltam. Mármint letalálom majdnem mindig ezért, de a clippet nem találom el soha. Hát most mindent letaláltam, csak azt nem. Aj, majdnem. Ez megéri az időmet, mert ez legalább valami játék, igazi játék. Oké. Szóval felpattan róla, de az a kérdés, hogy még hogy kell kiszámítani, hogy fog odaérkezni. Ezt a videót elküldöm a fizika tanárnak, és majd megkérdezem tőle, hogy kezd kiszámítani. Mert akkor megpróbálom. Jaj. Ha lecsúszik, mivel bakancsra raktam. Így már jó. Most próbáld meg újra. Őle persze. Oké.
Most engem az érdekel, hogy letaláljam. Mert nem találom, na, akkor béna vagyok ebben. A saját kitalált játékomban. Szóval úgy kellene eltalálnom, hogy innen, hátulról. Így. Majdnem. Tehát megtartsa az gyorsaságát, a sebességét, hogyha megadott módon dobom. Hogyha a tetejét éppen, hogy eltalálom. Úgy le fog esni, de jól eltalálom legalább. Azt számít, hogy leessen, és hogy eltalálom a creepert. Oké, szóval ha még egy módon találom, akkor le fog pattani, de megtartsa a sebességét. Majd fel kell vennem, hogy milyen gyorsan megy ez. Szóval a creepert eltaláltam, de pont ezért nem találtam el. Bármelyik eltalálja a creepert, az számít bele. Milyen, hogyha mind a kettő találná a creepert. Most meg elesett minden. Oké. Elfelejtettem, hogy működik a fizika. Egyensúly. Oké. Most szerintem már jobb lesz. Ezt dedikálom, ezt a dobást. Ferenc Józsefnek. Oké. Ez szar volt, ez meg is érdemelt. Következő dobás. Ezt dedikálom Apicinek. Ezt ezért csináltam így. Szóval ezt a dobást dedikálom apának. Oké. Aj, egyből elrontom mindig. Ezt pedig az iPhone-nak a nagyon jó akkumulátorjának fogom dedikálni. Szerintem azt akarja, hogy megint adjak neked egy esélyt. Na várjál. Ezt tett, neked fogom megint dedikálni. Hát ez közel sem volt. Akkor megint adjunk egy esélyt az iPhone-nak. Ezt az iPhone-nak dedikálom. Oké, ezzel találtam az izét, de nem a creepert. Következő dobás. Ezt a dobást dedikálom. Ennek itt, amit van kezemben. Nem, az egy F. Majdnem. Bármelyik creepert találom a számít. Oké, majd. Ezt a dobást dedikálom Facebooknak. Már 11 percet videózok, az király. Facebook, te seggfej. Ezt a dobást dedikálom. Ennek a szódagépnek itt mellettem. Nem, mert ilyen dobóizé. Na. Ezt a dobást dedikálom a Nyuszinak. Oké. Ezt a dobást dedikálom a közösségnek. Bla bla bla. Oké, eltaláltam az egyiket, de a másikat nem találtam meg. Pont, hogy messze felment. Oké, szóval ezt a dobást dedikálom a Macinak. 2 Maci van itt. Oké. Az arra fog menni. Majdnem! Az pedig egy jó erőség lett volna, és egyenesen ment át. Úgy kellene céloznom, hogy így menjen.
kicsit ígyesebb. Akkor mi van, ha így dobom? Így én beívezem magamat így. Szar. Nem, úgy nem lehet dobni. Ki mondta, hogy lehet dobni? Nem találtam el ezt, ugye? Itt találtam el. Ugye? Igen, megpróbálom, még egyszer megpróbálom, hát ha csak szerencse volt. Ugyanez. Azt viszont eltaláltam.